Sziasztok! Néhányan kértétek, hogy dokumentáljam a 702-es TRK-nak a markolat és ülésfűtés bekötését, beszerelését. Hát akkor ezt most megmutatnám. Igaz, kicsit már előre haladott a motornak a szétszerelése, mivel hogy a markolatokat, tükröket, kézvédőket már leszettem. Egyelőre így néz ki. Lehet látni, hogy csupasz már a markolat, hiányzik a tükör, a markolat, vagy a kézvédő. Itt szétkötöttem már a kapcsolót. A jobb oldali kormánykapcsolót. Bocsánat, egy kicsit zsúfolt a garázs. Itt a markolat, tehát a gáz mozgatásnál annyi a trükk, hogy először is itt, amint látni, a bovden feszítést azt vissza kell engedni, ki kell lazítani. Itt nem sokat adott a gyár nekem, nem sok lehetőséget, körülbelül 2 mm-t. És éppen elég volt az, hogy aztán itt a persejből ki tudjam akasztani a bovdeneket. Egy nagyon vékony kis csavarhúzó segítségével tudtam ezt megoldani. Tökölős, de járható. Az univerzális markolatfűtésekkel ellentétben itt ennél a gyári fűtésnél, markolatfűtésnél nem csak a gumi markolatot kell kicserélni, hanem kompletten az egészet. Tehát, mint ahogy itt látjátok, ez a gyári fűtés. Tehát ezt küldték a csomagban. Tehát a perselyjel kompletten együtt kell kicserélni. Tehát azért kellett a gázt szétkötni, a gázmozgatást szétkötni, és aztán jön így össze az egész újból. Lehet, hogy kicsit macerásabb a beszerelése, viszont szerintem minőségibb, és én ezért is ragaszkodtam ahhoz, hogy gyári legyen, nem pedig egy Oxford vagy bármilyen más márkájú univerzális markolatfűtés. Én szerintem ez talán így egyszerűbb. Meg aztán jobban is néz ki, mivel a gyári kapcsolók kerülnek föl rá, nem pedig egy valahova a kormányra felszerelhető külön kapcsoló, így nem lóg ki a sorból, abszolút nem feltűnő, teljesen hozza a gyári minőséget. A markolat már fent is van, mutatom. Tehát ő már a fűtött markolat rajta a vezetékkel. Alul a kormánykapcsolót, hogy tudom ezt megmutatni nektek? Igen, azt mondja, hogy itt van egy csavar, és itt elől. Igen, így talán látszik. Igen. Ez a két imbusz csavar, ide ez hatos imbusz kulccsal tudjátok leszerelni, illetve visszacsavarozni. Egyébként az összes többi más, tehát a kormányvég csavarok is minden 3-as imbusszal, nem, bocsánat, 4-es imbusszal mennek, ez 6-ossal. Annyi az érdekesség benne, hogy tehát a hátsó csavar ez hosszabb, mint az első. Tehát hosszabb, rövidebb csavar kerül vissza. Tehát meg van rögzítve a kormánykapcsoló, és akkor ne felejtsétek el, vissza kell feszíteni, tehát meg kell feszíteni a bovdent. Hogy látszik ez most így? Igen, ez így látszik. Tehát itt van egy kontraanya, amit már előtte fellazítottam, és van itt ez a persely, ez a hosszabb csavar. Ez annyi, tehát egy olyan 2 mm-re volt feszítve. Ez is, meg a hátsó is ugye 2 bovdenes gázmozgatás van. Mind a kettőt vissza kell tekerni egy kb. 2 mm-t. Igen, körülbelül ennyi volt. Így, és akkor rá a kontraanyát. A hosszú feszítő az 8-as, a kontraanya pedig 10-es kulccsal működik. Ennyi. Egyik. Másik. Tehát működik. Vissza kell húzni rá a gumi takarókat. Egyik, az első, akkor a hátsó is rákerül. Így. Nem tudom, mennyire jók a fények, szerintem egyáltalán nem.
Tehát itt látható. Igen, talán most. Tehát készen van, vissza van takarva, a gázmozgatás működik. És akkor következik majd most a két kapcsoló, tehát a féktartály, illetve a tükörtartó elemet le kell szedni, illetve a bal oldalon szintén a kuplungtartót és tükörtartót le kell szedni, mert ide kerül, bal oldalra kerül a markolatfűtés kapcsolója, ide pedig az ülésfűtés kapcsolója. Felkerült az ülésfűtés kapcsolója is, ugye itt ki kell cserélni a tükörtartót, tehát ez az eredeti, ugye a kapcsoló nélküli tükörtartó, és ő a fűtés kapcsolója, és most mehet vissza a kézvédő. Igen ám, de azt vettem észre, hogy a gázmarkolat, az a fűtött gázmarkolat picikével, körülbelül nem tudom, 2, maximum 3 mm, de inkább csak 2-vel hosszabb, mint az eredeti volt, és ezért, ha felteszem a kormányvégsúlyt, nem tudom, hogy látszik, igen, és ha itt most meghúzom a csavart, akkor megszorítja a gázkart, és nem fog visszamenni az alaphelyzetbe. Tehát most azt találtam ki, igen, szóval azt találtam ki, hogy egy 6-os alátétet ide beteszek, és így kerül vissza, és akkor már lesz hézag a gázkar és a kormány végsúly között. És akkor már nyugodtan meg lehet húzni a csavart, és akkor nem fogja megszorítani a gázkart. És most akkor jön a baloldali markolat felhelyezése. Először úgy gondoltam, hogy ragasztani fogom, de aztán észrevettem azt, hogy itt belül, nem tudom, hogy ez most látszik-e, itt van egy menet, itt hogy lehúzom a gumit róla, és a másik oldalon pedig egy furat van menet nélkül, tehát egy átmenő csavarral lehet rögzíteni a kormányon. Ezt az átmenő csavart a kínai elfelejtett a csomagba betenni, ezért én most vettem egy, igen, 4x30-as Imbus fejű csavart, ami, mutatom, tehát ami innen fog átmenni a csavar, tehát így fog átmenni rajta, és rögzíti majd a kormányon. Igen. Ehhez először a kormányt át kell fúrni. Itt megvan, már bepontoztam. 4-es fúróval átfúrom, egy átmenő furatot, ahol tehát majd az alján kijön. És azzal tudom rögzíteni. Na, meglátjuk. És elkészült a mű. A kábeleket próbáltam kulturáltan elvezetni, tehát kötegelővel összefogtam, hogy valahogy kinézzem. Csatlakozók összedugva, és kipróbáltam. Tehát működik mindegyik, tehát a markolat és az ülésfűtés is. A markolatfűtés intenzívebben melegít, mint az ülés, hát az egy kicsit lustább. Egyelőre csak ideiglenesen dobtam föl, akkumulátort betettem, mert nekem még téli álmát alussza a gép. Úgyhogy itt össze van dugva a csatlakozóval, működik az is. Közben feltettem egy hőmérőt, azt is bekötöttem,
mert engem érdekel, hány fok van. A hőmérőnek az érzékelőjét pedig, na ez most pont nem látszik, mindjárt világítást adok. A hőmérő érzékelője itt van. Tehát ő ez a csavar. Ez. Átfúrtam a műanyag burkolatot, és belülről átdugtam a kábelt, illetve ezt az 5-ös csavarvéget. Ez a szenzornak a vége. Úgyhogy tulajdonképpen elkészültem. A tükröknek a finom beállítása az még hátra van, illetve a burkolatoknak a felszerelése. A tükröket majd akkor, ha már felülök rá, és látom, hogy hogyan kell. Egyre csak nagyjából földobtam őket. Remélem hasznosnak találtátok ezt a videót, és hogy már egy embernek tudtam vele segíteni, már megérte. Köszönöm szépen, sziasztok!